kicsit lehet, hogy világosít a háttér, de ez most nem számít, hogy üdvözlök mindenkit, sziasztok! Így jobban láttok? Hát akarom a fiat. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Balázs vagyok, és ma hát egy elég érdekes játékot fogunk játszani, a Getting Over It-et, és egy ilyen könnyített változatát, nem az eredeti, de a rohadt életben. Van mert a videóban sokkal fényesebb nektek valamiért a háttér. Na jó, így én rakom magamat, fiad. De nézd, tudom melyik játékról lesz most szó. Erről itt. Ezt egyszer játszottam ki életemben, nagyon-nagyon nehéz, nagyon idegesítő. Ha valamit elrontasz, kezdheted előről. Gondolom mindenki ismeri. Na, csináljuk. Itt van a kis emberünk. Most alapjátékban ugye egy ember. Most egy macskával vagyunk. There's no feeling more intense than starting over. You've broken your Scratch project moments after you've shared it, as I have. Or you spent hours working on a project, only to notice too late that one of your sprites has unexplainably gone missing. If you've made use of that difficult-to-name thing block, within the sensing category, amazingly useful, but capable, due to a Scratch bug, of leaving you crying as it dumps all your scripts in one big unordered heap. If you've made real progress coding a game over the course of the week, only to come back the next day to discover you weren't even logged in, nothing has been saving. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day at school, then what you're about to go through may be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. Alright. Thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you need to take a break at any point. Just find a safe place to stop and remember to pause the game by pressing P. On Scratch you can find loads of remixed or reimagined recreations of existing games. And with good reason. George Bernard Shaw said, "Imitation is not just the sincerest form of flattery. It's the sincerest form of learning." This game is a recreation of a game that came out in 2017, titled Getting Over It with Bennett Foddy. That game in turn was a homage to a free game that came out in 2002. Both games involved dragging yourself, using a hammer, up a mountain assembled from assets and objects sourced from many other games. It seems appropriate then that, when trying to recreate Getting Over It in Scratch, we should construct our mountain from the same assets used in literally millions of Scratch projects, the unmistakable contents of the Scratch costume library. Unlike Unity or Unreal, Scratch does not provide you with a built-in physics or 3D rendering engine. There's no state-of-the-art debugger, you can't even pause your scripts. We are forced to program old school. Our experience capped 30 frames per second on a 480 by 360 pixel stage. But these very restrictions force us to experiment, to think out of the box, to grow as developers as we become masters of all things Scratch. And let's not forget, what we lack in technology, we make up for in community. This fantastic bunch of budding software engineers, building, learning, creating, playing, remixing, a diverse group of people, as the very Scratch assets we now so skillfully attempt to ascend. The act of climbing, in the digital world or in the real world, has certain essential properties that give the game its flavour. No amount of forward progress is guaranteed. When you start getting over it, you're standing next to a dead tree, which blocks the way to the entire rest of the game. You prod and poke at it, exploring the limits of your reach and strength, trying to find a way up. When starting a new Scratch project, that initial blank slate is both refreshing and at times a little scary. Wouldn't it be great if we could travel forward in time and review our finished projects to see how well they turned out? I certainly wish we could. The real draw of coding, what gives it that special zing, is the challenge of accomplishing something you've never done before. At this point, you don't want to fall into the trap of rushing into creating loads of content, designing all the levels, the player costumes, all the easier stuff that can be perfected later. No, before all that, you need to prod and poke that tree. That is, understanding the coding difficulties you're expecting to face, and try out any ideas to solve them. You may not be able to time travel,
but at least this way you can get a good idea of how well your project is like to go, and potentially save yourself a lot of time. Ugye a játék ingyenes, és ez a játék ingyenes, de az eredeti Steam-en lehet megvenni. De szerintem ez sokkal, hát azért jobb már, hogy hát ingyenes, de a másik az, és az eredeti, ez csak egy ilyen másolat. This project began life a couple of months ago as 3 simple scripts: the player, hammer, and level. I spent no time on the art, just using Scratchcat and a few rectangles drawn in the sprite editor. The scripts for the player quickly mocked up in a similar fashion to those I teach on my YouTube channel. With the hammer I had to improvise because I'd never done anything quite like that before. And boy did I prod and poke at those scripts. Ne, kapbe! Geci! Oda nem egyszerű feljutni. Emlékszem iShow Speednek a live-jára, amikor ezt játszotta. Nagyon ki volt rage-elve. Emlékszem. Miért nem megy ki ebből, nem tudom miből, és mászik a két kezével, vagy miért még nehezebb? Azért, mert egy szerencsétlen ez az ember. Ja. Macska, nem ember. A mézi rohadt élbe. Nem. Ne. Hogy nevezzük ezt a macskát? Mézi? Hogy nevezzük? What I had imagined and the results I was achieving were hard to reconcile. The hammer and the player sprites would get stuck in the walls and ground, shake and jiggle and clip up to the top of the screen. Worst of all, when I tried the bread and butter action of lifting the player up upon the hammer. Any tiny movement would throw the player into a crazy up and down motion as if bouncing upon a possessed pogo stick. Things don't always turn out as you want them to, and sometimes it's good to take a break. So, for the time being, I shelved the project, letting it slowly slip down the list of unshared projects, joining the countless multitude of unfinished, unseen projects that haunt the vast storage archives of MIT. Have you, as you've been playing this game, stopped to wonder how you can balance on a hammer that is held out to one side? It feels quite natural in game, but try it in the real world, and you'll not get your feet off the ground. No, this game is bending the rules of physics. Although I was not actively working on the project, the desire to code the game and solve the initial problems constantly played on my mind. Finally I decided to give it another go. Nem jó. Kurvára nem jó. Na. Próbálj. Jól. Jól. Ki? Kurva vagy. Alici bejött. Ne. Jaj. Gondolkodtam azon, hogy bemutatom anyukámat, hogy ne kelljen mindig így óvatosan bejönnie dolg közben.
Nem, mert róla fogok csinálni egy videót. Nem, lehet, hogy nem. A faszod megy már. Na. Ez az. Ez az. Oh man, you lost a lot of progress. Semmi gond. Ne szarok, ne. Mi van? Igen, úgy jó. Ez. Szipi-szupi vagy. Nem vagy szipi-szupi, egy őrült állat vagy, te geci. Garfield, mi a lófasz csinálsz, te geci? Soha nem néztem a kibaszott szarodat. Soha nem néztelek téged, Garfield, hogy rohadjál meg. Fennakadsz egy kibaszott csukba, vagy csirkébe, vagy nem tudom mi ez itt. Ez az, jó. Ez az. Garfield, mit csinálsz? Na. Jó. Jól csinálod, Garfield. Gondolkozz úgy, mint hogyha felérsz, akkor kapsz egy nagy adag leszennyát, na. Milyen? Olyan sárga vagy, bazd meg. Mi van, megsütött a nap, vagy mi? Ez az. Nem. Whoops, oh dear. Deghet. Mi? Garfield. Haladjál! Mi ez? Na, csörve! Szenny. Garfield. Nem kell neked lazanya? Nem vagy éhes. Nők. Én nem is szeretem a lazanyát, úgyhogy kapj be. Akkor megetted az enyémét és piccolsz. Ez az. Garfield, kell lazanya? Na? Úgy látom, nem kell lazanya. Bazd. Na. Garfield, a lazanyáért mindent tegyél meg. Azaz. Igen, ügyes vagy. Jó? Ügyes vagy. Nem érdekel az F11, bazd. Full screen. Jó, nem érdekes. Így is jó. Garfield. Nem akarom szídni Garfieldot, de azért is. Fogom most jaj, hogy rohadjál. Oh no, not again. Pick yourself up, brush yourself off. Back up you go. Garfield, a szennybe már, hát veled eddig videón kívül mindig sikerült. Ja, amúgy soha nem sikerült. De ez valamiért sokszor volt az, hogy sikerült az allépés. Most még nem működik. Garfield, te idióta, nem kell lazanya. Ezek után nem is veszek neked lazanyát. Nem veszek, te állat. Hülye baszd.
mióta lazanyáztunk, mehetünk Mekibe is. Aha, aha. Azon segített. Segített a Meki. Meki most segített. Akarod? KFC-be is mehetünk. Hát, jó, úgy látom, az annyira nem. Ez tényleg annyira nem. Gosh, here we are again. Miért vagy ilyen köcsög? Garfield. Ne legyél ilyen köcsög. Megkapsz egy sallert a kezemtől. Mit nézel? És te mit nézel? Érted, ugyanaz. Milyen elvarázsolt világ ez? Garfield, tudtam én, hogy elvarázsolt világon ez, de ennyire? Garfield. Soha többé nem nézem azt a hírt. Elnézést, nem akartam megbántani ezt, aki szereti Garfieldot. Úgyis nem szidni akarom. Csak rage-elve, annyi történik itt. Elnézést, hogy szidom Garfieldot, de rage folyik itt éppenség. És rage közben lehet szidni valakit, embert, állatot, mindent. Garfield! Végre te őrült állat. Na. Ez szó szerint állat. Szó szerint őrült. Nem lehet nem őrült, de arra hatta a nyáját már, hogy... Garfield! Csinálj meg a darabot! Azaz! Ügyes! Jaj! Research is a powerful tool. Don't just rely on what you think you know. YouTube can be a great resource for gameplay videos. Being able to pause and rewind the action is invaluable. Did you know that you can step through videos frame by frame using the angled bracket keys? My research helped confirm many thoughts I'd been having, and also uncovered some nuances around mouse movement that had really got me stumped. All this was food for my brain, and I was super fired up to bring it all to scratch. And so, back in Scratch, I completely restructured the player and hammer scripts, bringing the scripts together in a single sprite. This allowed the movement of the two objects to be tracked together and move dependent on each other. Of course, in coding, as in real life, you often have to compromise. It isn't reasonable to implement a full physics engine in Scratch, but often it's enough to create a good estimate of what the players expect. Kutya anyád. Azaz. Jó. Mehetünk. Jaj. Mehetünk. It always seems impossible. Until, that is, it's done. Fekete kutya bajom befele van. Nem vagyok ideges. Egyáltalán nem. Ugyan már csillezett, de úgy hallod, hogy székletlen. Jaj, nincs semmi gond. Ebben a 14 percből lehet, hogy lesz még 112 óra.
azért annyira nem, de 30 biztos. No. Az... Garfield. Garfield, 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 Garfield. Rágyja meg. Garfield, ebből nem lesz ma az anyja. Azt nézem. Hopp, hopp. Na? Lesz lasagna vagy nem lesz lasagna? A failure is not always a mistake. It may simply be the best one can do under the circumstances. The real mistake would be to stop trying. Garfield, te teleportáltál vagy mi? Ne már göci. Jól vagyok. Nincs semmi Fall bajom. 7 times and stand up 8. Hát a kurva anyádat. Hát csak csesz meg. Jaj. Garfield. Jaj. Annyira elegem van, hogy már nevetek. Ki a szomszédon is hallja, mit csinálok, az mit gondolhat éppen? Jól vagyok, nyugi. Nincs semmi bajom egyébként. Szóval. Na, tacom, kibaszott lábtartó. De mi a fel? Azaz. Jó. Mi a fel? Ez itt mi a fel? No mindegy. Jó. De ez puszi ez a rész. Ez puszi. Ez puszi. Ez puszi. Ez puszi. Ez puszi. És most annak ott mind a két ujjammal bemutatok. Mert az ott egy lefelé út a... Hát hogyha ott leesel, akkor kezdheted az egészet előről. Nem lesne jól. 22 perc szívás utána. Ráadásul egy ilyen kis idenevéren vagyunk most. 1 plus 1 is 2. If this wasn't always the case, if sometimes the answer was 3, then we would be in trouble. Jó, ez már vége. The addition operator is therefore referred to as deterministic. Similarly in Scratch, if your player sprite reports that it isn't touching the level, then you would expect, assuming the player is not moved relative to the level, that this would continue to be the case. As it turns out, the sensing block in Scratch does not behave like this. It can be non-deterministic. This is down to how Scratch draws its sprites. Their size and shape can change very slightly depending where on the screen they are first visualized. This can easily break a carefully crafted platforming script, resulting in sprites becoming trapped, teleporting to the edge of the screen, or worse of all, your game freezing up. One solution I'm fond of using is to create a short fix-up script that, on detecting an unexpected collision, moves the sprite this way and that in an ordered pattern until it finds a spot close by where the sprite no longer reports as touching the level. This is an important feature in this game. It should go completely unnoticed to the player,
but without it, the game can go horribly wrong. And now the final climb. I'm sorry to say goodbye, but thanks for playing my game, for giving me the time. Up the tree you go, your struggles end in sight. Up past the star you go, as you drift into the night. All of old, nothing else ever tried, ever failed. No matter, try again, fail again, fail better. Suono. Esas te voy a... Sikerült. Mit csinálok? Kutya anyádat. Yeah. Fuck yeah. Fuck yeah. Fuck yeah. Végre. Jó, nem kell senkinek. És... köszönöm, hogy néztetek. Sziasztok. Várjál. Köszönöm, hogy néztetek. Sziasztok.